ha valaki érezte már azt, hogy nem akar találkozni azzal, akit szeret. Ha valaki érezte már azt, hogy nem akar felkelni, pedig süt a napként. Ha valaki érezte azt, hogy nincsenek barátai, pedig vannak, az tudja, hogy miről fog szólni ez a vlog. Az, hogy depressziós vagy, az nem a legnagyobb baj. A legnagyobb probléma az lesz, amit a depresszió el fog követni az életedben. Óriási probléma az emberek számára a depresszió. Óriási probléma az, hogy hogyan jössz ki belőle. Ahhoz, hogy ezt megtehess, meg kell értened azt, hogy ez az állapot mit művel az életeddel, miért leszel olyan, hogy már szinte senki nem fog téged szeretni. Te se szeretsz senkit, ez a depresszió lényege. És nem arról van szó, hogy nincsenek szerettei, nem arról van szó, hogy nincs melletted valaki, aki pátyolgatna, vagy aki mindent megtenne érted. Sőt, még arról sincs szó, hogy te nem tennél meg mindent a másikért. Igenis megtennél, de valami hiányzik, amitől elindulhatnál, valami hiányzik, amitől megteheted azt, amire képes vagy. Ez a depresszió, és ezek után jön a legnagyobb baj az, hogy a depresszió elkezd generálni egy olyan világot körülötted, amelyből nem fogsz tudni kilépni. Ez lesz a 22-es csapdája, ami hiába fognak meg téged, akkor sem tudsz meg kilépni belőle. Hiába jössz ki, mászol ki a gödörből, akkor is visszacsúszol. Egyszerűen véged van. Sokan rávághatják, akik ezt még nem élték át, hogy ugyan már én sosem leszek depressziós, ezt el kell kerülni, csináld ezt, egyszerűen lépj egyet és kész, vége. Ez nem így van, ez nem ilyen egyszerű. Mindenki előbb-utóbb belekerül ebbe a hibába, mindenki belekerül egy ilyen állapotba, és nem lehet megmondani, hogy jössz ki belőle. Persze azt mondják az orvosok, hogy vedd be ezt és ezt a gyógyszert, és akkor ez meg fogja oldani, de ez nem megoldás. Tulajdonképpen az kedélyjavító lesz, vagy piálhatsz is, vagy drogozhatsz is, vagy bármit csinálhatsz az életben, de nem leszel boldog, nem leszel olyan, mint voltál, hanem megváltoztatnak valamit rajtad, ami eltünteti a nyomait a depressziónak, de te magad szenvedni fogsz ebben az egész állapotban. Ahogy elmúlik a hatása a gyógyszernek, a piának, a drognak, abban a pillanatban visszakerülsz, még mélyebbre fogsz visszakerülni, és nem fogsz tudni kijönni onnan. Még lehet, hogy segítséggel sem. Úgyhogy idejében kell észrevenni a depressziós állapotot, idejében kell észrevenni a jeleket, hogy az lehetsz majd. Na nézzük, milyen jelek vannak arra, hogy te depressziós leszel, vagy az vagy. Az orvosi definíciókat mindenki nézze meg az interneten, tájékozódjon, ott le van írva minden. Én arról akarok beszélni, amit az életben meg fogsz tapasztalni, hogy te már közeledsz egy olyan állapot felé, ami veszélyes lehet számodra. Ilyen lehet például az, hogy nem érdekel téged semmi. De nem úgy nem érdekel semmi, hogy gondolkozom valami, és nem érdekel, meg ez sem érdekel, hanem lelkileg nem érdeklődsz. Egyszerűen nem jössz tűzbe semmitől, de nem, hogy tűzbe nem jössz, hanem nincs kedved semmihez. Ez már a depresszió lenne, de ezt megelőzi még az, hogy még a barátaiddal jól elbeszélgetsz, de már kezdesz félrehúzódni. A munkahelyeden jól el vagy, meg jönnek a sikerek, de már kezdesz nem örülni neki, még boldog vagy, meg még hazaviszed a jó híreket, de már kezdesz nem úgy viselkedni, mint azelőtt. Egy másik jele lehet például az, hogy elkezdesz egyre többet kompenzálni az életedben. Valami nem sikerült, hozzáraksz. Valami nem elegendő, hozzáteszel. Vásárolsz valamit és kipótlod. Eszel azért, hogy energiád legyen, és nem tudod evés nélkül az energiát pótolni. Ezek mind azok a jelek, amelyekre azt lehet mondani, hogy igen, ebből lehet baj, de még nem depressziós az a valaki, sőt, ezen átmegy nagyon sokszor nagyon sok ember, de ez még nem az. Ez olyan, mint hogy kicsit szomorú vagyok, és majd jobb kedvem van. Igen, ezek azok a jelek, amelyben veszélyes lehet, hogyha hosszú ideig tart ez az állapot. Ide tartozik például az is, hogy sokat alszik valaki, azért, mert alszik, de mégsem pihente ki magát, és megint alszik, és nem piheni ki magát. Egyébként, hogyha te bármilyen ajzószereket használsz, vagy bármilyen nyugtatót, mert ideges vagy, vagy bármilyen kemikáliát használsz arra, hogy neked jobb legyen az életed, pont ez fogja hozni, hogy
hogy például az ébrenléted nem lesz tökéletes, az alvásod nem lesz tökéletes, tehát egyre fáradtabb leszel, egyre többet kell aludnod, és mégis egyre rottyantabb lesz az életed, a nappalod, úgyhogy kezdesz lesüllyedni, és ha nem veszed be ezeket a szereket, akkor bizony eljön az, hogy te állandóan csak alszol, de sosem pihened ki magad. Hogy kell-e segítség annak az embernek, aki ebbe az állapotba kerül? Kell, sőt, annak az embernek is kell segítség, aki még nincs ebben az állapotban. Igazság szerint erre előre kell gondolni, előre kell fölkészülni arra, hogy eljöhet egy ilyen állapota az embernek az élete során, és mindig kell legyen valami a talpa alatt, amitől elrugaszkodik, és meg tud támaszkodni, amitől stabil lehet. Talán meg is fogjuk ezzel azt, hogy mi is ez a depresszió. Nemrég a mesterkurzus tanfolyamon modelleztük a depressziót, pontosabban nem a depressziót, hanem a depresszió okozta folyamatot, ami a 22-es csapdája, tehát soha nem tudsz kijönni belőle, bármit csinálsz, akkor is ugyanaz fog történni, visszaesel ugyanoda, ahonnan elindultál. Nagyon jól lehetett látni a struktúrában, emberek mászkáltak egy réten, és formálódtak különböző formációkba, különböző struktúrákba, és kialakult egy olyan struktúra, amelyből nem lehetett kijönni, és mint egy ilyen kataton ismétlődő állapotban folytatták ugyanazt, és ugyanazt, és ugyanazt. Nem vették észre azt, hogy ez unalmas, de már unták, már rossz volt a kedvük, de még volt energiájuk a kitartásban, ezért még kitartottak, nem vették észre, hogy rossz az állapot, hanem csak csinálták, és nem foglalkoztak azzal, hogy nem boldogok. És kialakult egy olyan kör, amiben nem volt megoldás. Ezt a mozgással jól lehetett látni, ez nem biztos, hogy így a videón érthető annyira, nem is ez a lényeg, az a lényeg, hogy hogyan lehetett kihozni őket ebből az állapotból, anélkül, hogy ők tudják, hogy mit kell csinálni. Ami mindenképpen kijött ebből a kísérletből az, hogy mindenestül meg kell mozgatni az életünket. Tehát az, aki bekerül egy ilyen állapotba, az teljes egészében át kell formálni. Itt nincsen alkudozásnak helye, nincs olyan, hogy jaj, csak egy kicsit kell változni, a többit majd megoldom én. Nem, gyökerestül minden meg kell változnom, mindent meg kell mozgassál, nem csak a munkahelyeden, nem csak a családodban, nem csak a barátoknál, nem csak a saját gondolataidban, hanem mindennek változnia kell. Ez nem jelenti azt, hogy ott kell hagyni a munkahelyet, a családot vagy a barátaidat, hanem azt, hogy másképp kell gondolkoznod, másképp kell hozzájárni mindenhez, és ezt egyszerre kell megcsinálni. A fokozatosság elvét be kell tartani, tehát az azt jelenti, hogy megmozgatsz valamit, piciket, egyre erősebben, majd végül minden megváltozik. Na nézzünk erre egy példát. Minden nap bemész a munkahelyre, minden nap ugyanazon az úton, minden nap ugyanúgy, minden nap ugyanazokkal találkozol, változtass ezen, változtass azon, hogy rakjál hozzá egy gondolatot, hogy miért mész be a munkahelyedre, legyen valamilyen célja ennek a dolognak, és változtass utat, eszközt, bármit, vagy váltogassál, de ne ismétlődjön semmi. Tehát az ismétlődést kell kihagyni. Családodnál mindig hazamész, mindig ugyanazt csinálod, mindig ugyanazt teszed, mindig ugyanazt nézed, mindig ugyanoda ülsz, mindig ugyanazt csinálod, változtassál, szándékosan változtassál, keresd a helyedet, melyik tetszik. Lehet, hogy majd visszatérsz abba a helyre, arra a fotelre, ahol neked kényelmes, de ez menjen át egy folyamaton, és amikor már abba a fotelbe beültél, egy másik állapotban kell beüljél abba. Barátaid között nem kell ugyanazokat a témákat felhozni, nyugodtan csöndbe maradhat. Nyugodtan csinálhatsz bármit, kereshetsz, elmehetsz egyedül például, nem kell mindig barátokkal lenni, elmehetsz egyedül valamit csinálni, hogy majd mesélhess valamit a barátoknak. Elmehetsz olyan emberekkel, akik nem annyira barátaid, de lehet, hogy érdekesek arra a fél órára, órára vagy egy napra, arra a programra, amit utána el tudsz mesélni, mint élményt a barátaidnak. Mindezt, amit most elmondtam, ezeket a változásokat, próbáld megfogalmazni egyetlen egy valamibe, hogy ezek a változások a munkahelyeden, a baráti körödben, a párkapcsolatodban, a családodban, vagy bármiben, a hobbidban akármi, ezek megfogalmazzák azt, amit te szeretnél lenni. Tehát keresd meg magad, és ezen keresztül fogalmazd meg. A depresszió igazi oka az, hogy valójában elveszted a stabilitásodat. Azt a belső stabilitást, ami körül minden dinamikusan tud mozogni,
és te mégis stabil maradsz. Tehát nem arról van szó, hogy te mint egy kőszobor élsz, és mindig csak ott vagy, és semmit nem csinálsz, meg sem mozdulsz, és ugyanaz az életed. Ez a stabilitás neked abszolút nem kell, ez egy szar élet. Arról van szó, hogy te flexibilis vagy, tudsz mozogni, mindenhova be tudsz férkőzni, de van egy stabilitásod például valakinek az, hogy van családja, valakinek az, hogy a munkájában sikeres, valakinek az, hogy van szerelme, valakinek ez az egész együtt egy rendszert alkot, tehát bárki bármit mond neked, vagy bármi történik veled, azt tud mondani, nem probléma, hazamegyek és a családommal megbeszélem, és holnap jókedvűen folytatom ezt az egészet. Ha ezeket a fix pontokat te elveszíted, akkor hajlamos leszel arra, hogy depresszióba esél, tehát elindul az a folyamat, amelyben az életed elkezd kisodródni azokból a vágányokból, amiben eddig haladt. Úgyhogy meg kell találd a stabil pontodat, meg kell találnod a célodat, a jövőbeni életedet. Erről már előző vlogokban beszéltem, tehát most ezt nem ismétlem el, azokat kell megnézni, amelyeknek hasonló a címe ehhez a gondolathoz, és akkor össze tudod rakni, hogy mit kell csinálni. Így összességében a több vloggal együtt. Na mielőtt összefoglom ezt az egészet, hogy mit kell csinálni, előtte vegyünk át még néhány dolgot. Az egyik, hogy a depressziós emberre könnyű haragudni, mert olyan semmilyen. Igazság szerint arról van szó, hogy üres a lelke, semmiért nem tud élni, és ezt az ürességet kell megoldani. A depressziós ember úgy tesz, vagyis úgy viselkedik, mintha nem szeretne téged, és ezt tudnod kell, hogy ez nem igaz. A depressziós ember szeret téged, a depressziós embernek érzelmei vannak, csak képtelen megélni ezeket az érzelmeket, valahogy nem jut energia a léleknek arra, hogy életben tartsa ezeket a rezgéseket, és megértse. Tehát a tudat is meg kell értse azt, hogy mit csinálsz. Sőt, a depressziós ember valamikor tudja, hogy ő szeret, de nem éli meg, és ettől még inkább depressziós lesz. Na, mit is okoz a depresszió ugye akkor? Tehát arról van szó, hogy te neked rossz hangulatod van, mert elvesztettél valamit, mert rossz hangulatod van, nincs energiád, ezért valamivel pótlod, mondjuk eszel. Mivel állandóan eszel, ez egy jó pótcselekvés, és nézed a sorozatokat, mert azok adnak neked valamit, amiért nem kell csináljál semmit, ezért elkezdesz hízni, mert hízol, ezért nem szeretnél kimenni a baráti körödhöz, mert nincsen már baráti köröd, mert otthon kuksolsz, ezért még többet eszel, ezért még jobban hízol, még jobban nem mész ki a baráti körhöz, egyre jobban elszigetelődsz, egyre inkább nem kapsz energiát, tehát a lélek egyre inkább nem tud élni, a tested egyre inkább nem fog tudni élni, és a gondolataid is be fognak zárkozni egy olyan körbe, hogy téged senki nem szeret, te senkit nem szeretsz, pedig te jó lennél, és különben is. És itt vége. És innentől kezdve te depressziós leszel, amiből nem tudsz kijönni, csak hogyha kilépsz az utcára, ha kimész új emberek közé, ha elkezdesz beszélgetni új emberekkel, ha megerőszakolod magad, és egyre inkább kimész a fényre, és kapcsolatokat teremtesz. Ez alapján lesz neked bármilyen energiád, és ez az energia szükséges ahhoz, hogy te előrelépjél. És újból jó életet, rendes életet, normális életet, boldog életet éljél. Az esélyed, hogy kilépjél tehát ebből az állapotból és akár az ördögi körből, az a tudatod lesz, az intelligenciád. Úgy kell felkészülj az életben arra, hogy ne kerülj ebbe az állapotba, vagy ki tudj jönni belőle, hogy fejleszted előre az intelligenciádat. Megérti a tudatod azt, hogy milyen állapotban vagy, és nem konstatálja, hogy neked rossz az életed, hanem azt fedezi föl, hogy rosszá vált az életed, de te tehetséges vagy ahhoz, hogy boldog életet éljél. Tehát a tudatod figyelmen kívül hagyja azt, hogy rossz az élet, tudja, de figyelmen kívül hagyja, a döntési mechanizmusban nem vesz részt ez az információ, a döntési mechanizmusban arra gondolsz mindig, hogy van előrelépés, és tudsz még csinálni valamit, és még csinálni, és megerőszakolod magad, tudatosan, és megcsinálod. Előbb-utóbb meg lesz a kapcsolódás a külvilággal, előbb-utóbb jönnek az eredmények, és nem szabad feladni, mert mindig jön egy gondolat, hogy de ez az eredmény nem elegendő, de ez az eredmény nem az, amit szerettem volna, ez így igaz. De előbb-utóbb egyszer csak minden rendben lesz.
Egyszer csak. Hirtelen. Váratlanul. De ezt ne várd, ez megtörténik. Te csak tudd, hogy előre kell menni. Ez a módja, hogy kimenj ebből. Hogyan lehet kijuttatni mást ilyen állapotból? Semmiképpen nem sajnálod, mindenképpen meg kell fogni, ha százszor, és kivinni a fényre, majd egyedül hagyni, kivinni a fényre, a végtelenségig. Ez a megoldás.